Főleg téthelyzetben és stressz helyzetben az elménk azt figyeli, hogy mi romolhat el. Mert alapvetően az elménknek az a feladata, hogy megvédjen bennünket. A túlélésre játszik. A memóriánk, vagyis az emlékképeink érzelmi alapon szerveződnek. Nem az a kérdés, hogy ne legyenek negatív gondolataink, hanem az a kérdés, hogy mit kezdünk akkor velük. Sziasztok! Ez a Mentál Tréning videósorozatom. Én Nagy Gyöngyi vagyok, pszichológus, sportpszichológus és mentáltréner. De nem is a címkék a fontosak, hanem az, hogy szeretek nyitott szemmel járni a világba, új dolgokat tapasztalni, újabb és újabb dolgokat tanulni, tőletek is sokat tanulok. És most mindezt szeretném megosztani veletek is. Úgyhogy vágjunk is bele! Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy miért szelektívebb az elménk a negatív ingerekre. Miért van az, hogy az elménk sokkal jobban figyel arra, ami veszélyes, ami kellemetlen, ami fenyegető, vagy ami bizonytalanságot rejt magába. Főleg téthelyzetben és stressz helyzetben az elménk azt figyeli, hogy mi romolhat el. Egy vizsga előtt, egy verseny előtt, egy prezentáció előtt, vagy egy fontos megbeszélés előtt. Arra figyel az elménk, hogy hol lehet a baj. És ez teljesen természetes, mert alapvetően az elménknek az a feladata, hogy megvédjen bennünket. A túlélésre játszik, és ennek evolúciós jelentősége van. Gondoljunk arra, hogy pár évvel ezelőtt az őseink egy nagyon veszélyes világban éltek. Fontos volt számukra figyelni a bokorban megbújó oroszlánra, a szomszéd törzsnek a fenyegetéseire, vagy akár csak egy közelgő viharra. Mert ha kiszúrták hamar ezeket az negatív ingereket, akkor tudtak rá reagálni, fel tudtak rá készülni. És hát ez ma már közhelynek számít, de több ezer éve strukturálisan az agyunk nem változott, és az a mód sem változott, hogy az elménk működik. Ma is ugyanolyan szelektívek maradtunk a negatív ingerekre, csak már nem élünk egy annyira veszélyes világban. Vagyis a mai világunk más szempontból veszélyes. De ma is jobban figyelünk a negatív dolgokra, mert ami rendben van, abban nincs dolgunk. Akkor hátradőlhetünk, minden oké. Gondoljunk csak arra, hogy egy vizsga előtt persze, hogy azt kutatja az elménk, hogy mi az, amit nem tudunk jól, mi az, amiben ha belekérdeznek, akkor az nem annyira tiszta, mennyire veszélyes ez a tanár. Vagy egy versenyhelyzetben, mikor küzdöttem ezzel az ellenféllel, hányszor kaptam én ki tőle, és hányszor vertem meg őt, vagy edzőtáborban mennyire volt erős, vagy egy prezentációnál, mit gondolnak rólunk, vagy vajon hogy látnak bennünket, vajon a főnökünk most ezt hogy értékeli. A veszélyt, a kockázatot, a fenyegetést, a bizonytalanságot, azt jobban keresi az elménk. Mi ezzel még a gond? A memóriánk, vagyis az emlékképeink érzelmi alapon szerveződnek. Ez azt jelenti, hogy ha negatív ingereket szűrünk ki a környezetből, ezek megteremtenek egy negatív gondolati hálót, és az kapcsolódik automatikusan, és előhívja a negatív emlékképeket. Hol buktunk el, hol éltünk át kudarcot, hol történtek velünk kellemetlen dolgok. És már meg is teremtettük azt a negatív mindsetet, amiben csökken az önbizalmunk, ugye jönnek a stresszreakciók, beszűkül a figyelmünk, megmerevedik a gondolkodásunk, beszűkül a gondolkodási terünk is, és már elindultunk egy negatív spirálba. Ez valahol természetes, ez így működik, és ez így jön. Nem az a kérdés, hogy ne legyenek negatív gondolataink, hanem az a kérdés, hogy mit kezdünk akkor velük. Nézzünk rá. Most röviden 4 lépésbe vázolnám ezt fel. Az első, hogy tudatosítsuk, hogy így működik az elménk. Negatív ingerekre reagál, negatív ingereket szűr ki. Nem a valóságot látja, hanem már egy torzított képet a valóságból, az ő védelmi funkcióinak megfelelően. De ha tudjuk, hogy ez így működik, és itt jön már a második lépés, akkor nézzünk rá magunkra és a helyzetre kívülről, egy objektív szempontból, egy objektív külső szemlélőnek a szemszögéből, és vegyük észre, hogy ez nem a realitás. A harmadik dolog, hogy az ingerekről, a külső környezetről helyezzük át a hangsúlyt a belső akaratunkra. Mit akarunk mi ebben a helyzetben elérni? Mi a célunk, mi a szándékunk? Kvázi vegyük vissza a kormányrudat a kezünkbe. Arra figyeljünk, ami nekünk itt a dolgunk és a célunk, és ne arra, hogy a környezetben milyen ingerek vannak ki, hogy ítél meg bennünket, vagy kitől hogyan félünk, vagy milyen bizonytalanságot rejt a helyzet. Oké, rejt, de én mit akarok ebben a helyzetben? És akkor meg is érkeztünk a 4. lépéshez, és az az, hogy a figyelmünket mire irányítsuk.
Tehát ha nem a környezetre és nem a környezeti negatív ingerekre, vagy a belülről kivetített negatív ítéleteinkre, akkor mire irányítsuk a figyelmünket. Erről készítettem már egy külön videót, Fókusz címmel, és ott is belementünk ebbe a témába, de itt is röviden összefoglalom. A legfontosabb, hogy a figyelmünket arra irányítsuk, ami itt a dolgunk, a feladatra. Mi az a pár lépés, és ez legyen meg nagyon tisztán a fejünkbe, mi az a pár lépés, ami bennünket elvezet a célunkhoz. Idézzük fel azt, hogy mennyi munkát fektettünk abba, hogy itt legyünk, hogy megérdemelten vagyunk itt, hogy felkészültünk erre a helyzetre, hogy korábban is megoldottunk már nehéz helyzeteket. Mik a mi erősségeink? És végezetül legyen egy jó kis mantránk. A mantráról is külön lesz szó egy másik videóban. Szóval ez a 4 lépés. Tudatosítani, hogy így működik az elménk, külső szemlélőként magunkra nézni, és észrevenni, hogy hol torzítunk, hol csapjuk be magunkat, átvenni, visszavenni a kontrollt a környezetről, a külső ingerekről, a belső célunkra, akaratunkra, mit akarunk mi most itt elérni, és a figyelmünket arra irányítani, ami fontos, a lépésekre, a feladatra, amit el akarunk érni. Persze ez nagyon-nagyon könnyű így egy fotelben ülve elmondani. Nagyon nehéz stressz helyzetben. Nagyon nehéz akkor, amikor a gondolkodásunk és a figyelmünk már beszűkült. Tehát, hogy arra törekedni, hogy ne legyenek negatív gondolataink, és ne figyeljünk negatív ingerekre, szinte lehetetlen, ez természetes. Fognak jönni negatív gondolatok, fogunk figyelni negatív ingerekre, semmi gond. Itt a lényeg mindig az, hogy észrevegyük, hogy ez csak az elménk működése, és onnan át tudjuk fordítani. Tehát, hogy ne reagáljunk a környezetünkre, hanem irányítsunk, vegyük vissza az irányítást, döntsünk mi. Hogyan? Tudatossággal. Úgyhogy otthonra ez a feladat. Gyakoroljátok nap mint nap, lépésenként. Ebben a videóban elhangzott legfontosabb információkról pontokba szedve készítettem egy rövid összefoglalót. A linket becsatolom ide a videó alá. Maradjatok tudatosak, és gyakoroljatok. Sziasztok!